Császár Előd 3 platina és 9 aranylemez tulajdonosa. A 25 évnél fiatalabbak Magyarországon valószínűleg mind ismerik őt, rajonganak is érte a lányok 10 000 számra. Sok slágere volt, és nem csak popstar, hanem rádiósztár is, hiszen az egyik kereskedelmi rádióban műsora van a hétvégeken. A műsor szlogenje az, hogy Császár Előd, aki a zöldséget nem eszi, hanem beszéli. Bizonyára emlékeznek rá, hogy 1 hónappal ezelőtt, december 17-én autóbalesetet szenvedett, vagy hát pontosabban okozott, ezt még a vizsgálat majd ki fogja deríteni. Ez volt az az időpont, amikor a 25 évesnél idősebbek is megtanulták Magyarországon Császár Előd nevét. A baleset, legalábbis ezt írta a sajtó, és ez derült ki a rendőrségi közleményekből, tehát december 17-én történt, amikor Császár Előd Budapesten belehajtott egy a jelek szerint szabályosan közlekedő rendőrautóba, amelyben egy 25 éves rendőrtiszt meghalt. Az első sajtójelentések arról szóltak, hogy Császár Előd kábítószer hatása alatt állt, és hogy ezért esetleg börtönben végzi majd. A kommentárokból úgy tűnt, hogy az eset kapóra jön a drogtörvény szigorítását szorgalmazók, főleg tehát a kormány számára. A vizsgálat egyelőre még tart. Császár Előd most először szólal meg a nyilvánosság előtt. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Legelőször is végülis a te verziódat még sosem hallottuk. Te hogy emlékszel, mi történt? Most itt van egy térkép, amit kaptam egy tollal, és persze van, amit pontosan mi is történt, mert biztos vagyok benne, hogy sok mindenki nem ismeri ezt a kereszteződést, ahol a baleset történt. Ez Budapesten a 2. kerületben van, Budán, a fogaskerekű végállomásnál. Erre van a Moszkva tér, erre kell a János Kórház felé, Hűvösvölgy felé menni, ez pedig a Pasaréti út, Pasarétre visz. Tehát a város, csak ugye a később... A város erre van. A város erre van, arra inkább a 2. kerület külső része. Délután 3 óra 20 perc van. Körülbelül 3 óra 20-25 perc. Az út teljesen üres volt. Tehát ez be volt feltétlenül dugulva? Ez körülbelül, ez a körszálló után volt bedugulva, tehát ez a rész, meg előttem és mögöttem nem volt autó. Aha. Hát ezért mentél gyorsan, mert állítólag ezt is mondják? Azt, hogy pontosan mennyivel mentem, azt nem tudom, mert nem néztem rá a kilométerórára. De mégis mennyivel? De nem mentem feltűnően gyorsan. Tehát mondjuk azért a roncsra az ember ránéz, akkor abból mondjuk én nem arra következtetek, hogy 50-nel mentél. Igen, de igazából ezt nem tudom, hogy amikor te vezetsz, akkor mindig pontosan tudod-e, hogy éppen mennyivel mész, és a szakértői vizsgát minden bizonnyal meg fogja mondani, hogy mennyivel mentem. De mondjuk, ha azt mondja a szakértői vizsgát, hogy 100, az téged meg fog lepni, tehát úgy emlékszel, hogy azért 100-al nem mentem? Azt hiszem, hogy nem. Tehát az... Nem tudok világosan emlékezni mindenre. Mert? Mert annyira pillanatok történése alatt történik minden, hogy ez nem egy olyan dolog, hogy hát igen, az történt, hogy... és akkor pontosan el tudod mondani. Arra emlékszem, hogy jöttem itt, ebben a sávban, mivel ebből a sávból kell balra kanyarodni utána, itt jöttem, és az ütközés az valahol itt történt. Aha. Az előzetes szakértői véleményeken nem vagyok szakember, tehát én ezeket nem tudom, csak úgy tudom, hogy a vélemények szerint én olyan kb. 45 centire mentem át a másik sávban. Jó, akkor kezdjük a dolgokkal. Ugye a benzinkútban egy tanú, ezt tudjuk, én legalábbis tudom, azt állítja, hogy ült még valaki az autóban. És ugye ez a sajtóban kiderült, hogy állítólag ez Komáromi István lehetett, hogyha a nevére jól emlékszem, tehát ő ugye a Pest megyei rendőrfőkapitány. Komáromi Istvánnal soha életemben nem találkoztam, sem Komáromi Istvánnal, sem pedig Komáromi Endrével. Aki a közlekedés rendésze? Igen, és hát aztán történtek mindenféle találgatások, hogy lehet, hogy nem ő, hanem valaki. Jó, de valaki ült az autóban? Senki sem ült az autóban mellettem, az autóban teljesen egyedül voltam. Tehát ezt most mindenki hallja, ugye ez az eljárás során kiderülhet, nem fog meglepni, ha kiderül, hogy valaki ült az autóban. Nem fog kiderülni, mert senki nem ült benne. Jó. A másik, ugye, és ez a legérdekesebb a történetben, hogy utána ugye a rendőrök odaérkeztek a helyszínre, gyors teszt, és kimutattak marihuána és hasis származékokat gyakorlatilag, tehát arra utaló jelek voltak, hogy te ilyet fogyasztottál. Mint ahogy az ügy kezdetétől fogva állítottam mindenhol, hogy nem igaz az a tény, hogy kábítószer hatás alatt vezettem volna az autót. Ezt a múlt hét óta tudomásunkra hozott szakértői vizsgálat is igazolja. Hát a szakértői vizsgálat azt mondja, hogy a szervezetben, ugye ez már a vér, vizelet, tehát a későbbi vizsgálatok, ugye legalábbis a sajtóban én ezt láttam,
Kimutatható, hogy volt benned kannabisz származék, hogy most precízek legyünk, tehát az lehet hasis is, és lehet marihuána is, csak nagyon kis mennyiségben, és nem tudja a szakértő vizsgát megmondani, hogy az aznap volt-e. Két nagyon alapos, a gyorsteszt után egy nagyon alapos vizsgálat követte az első eredményt, és ebben a szakértői véleményben pontosan azt található, hogy a véremben semmiféle kábítószert nem találtak. Hát én láttam ezt a szakértői véleményt, és ugye a kábítószer direkten nem, de a származékokat igen, és magad is elismerted, hogy kipróbáltad a marihuánát, hogyha jól emlékszem. Igen, a sajtóközleményben elismertem, hogy kipróbáltam egy marihuánás cigarettát, de ez jóval hetekkel a baleset előtt történt. A sajtóközleményben az volt, hogy hónapokkal? Ez egy elírás. Elírás. És ez nem következhet abból, hogy ugye szakértők azt mondták, hogy 18 napra visszamenőleg úgyse lehet neki mutatni. Tehát gyakorlatilag most ugye neked azt kell mondanod, hogy hetek, mert akkor... Hát, hogy mit kell mondanom, és hogy... Én ezt most csak kérdezem, hogy ugye nem ezért változtatod-e, vagy ez nem álláspontváltoztatás? Nem, ez nem álláspontváltoztatás, és ahhoz mindenképpen tartom magam, mint hogy ez is történt, hogy semmiféle kábítószert nem fogyasztottam a baleset előtt. Az még egy lényeges pont, kábítószerügy, mert ugye itt az egész erről szól igazából, mert egyébként feltétlenül dolognak nem lenne ekkora hullámverése. Volt nálad egy házkutatás. És amikor bementek a lakásodba, akkor találtak 2 nejlonzacskót, és ezekben a nejlonzacskóban ugye nagyon kicsi mennyiségben, de megint csak kábítószer maradványok voltak. És én megmondom őszintén, amikor ezt először hallottam, akkor azt mondom, hogy hát nem lehet az elő ennyire buta, hogy nem pakolja el. Tehát szóval, hogy ez ugye a laikusoknak és mindenkinek, nekem is azt üzeni, hogy ott olyan kábítószerezés folyik abban a lakásban, hogy még az zacskót se teszitek el. Ebben a lakásban kábítószer soha nem fordult elő, és úgy gondolom, hogy ugyanúgy, mint ahogy rólam is kiderült, hogy nem igaz ez a kábítószeres állapot, úgy gondolom, hogy a zacskók ártatlanságára is nem sokára fény derülhet. Jó. Térjünk vissza a helyszínre ide. Ez ugyan egy nagyon közhelyszerű kérdés, de végül is, amikor megtörtént az a csattanás, amire így nagyon elmosódottan emlékezel, akkor mi volt utána? Hát utána én nagy nehezen kikászálottam az autóból, a másik oldalon kellett kiszállnom, mert az én ajtómat nem lehetett kinyitni, és az egy írtózatos állapot. Tehát az ember kiszáll, és lát 2 rettenetesen rommá tört autót, és hát az első, hogy oda rohantam a rendőrautóhoz, ahol a vezetőülés oldalán ott ült a 25 éves rendőr, aki később meghalt, vagy akkor ezt nem tudom. Az világos volt ott első pillanatban neked? Nem, én annyit láttam, hogy ő eszméletlen.